Így hívásaikat a 021 210 18 12-es telefonszámon várjuk. Minden éjjel veled álmodom, ez műsorunk nyitószáma. Fogadják szeretettel Kemit és társait. Miért szeretlek téged olyanra? Miért van így? Én nem tudom. Zsókos ajkat útja rám nevet, semmi szebb nem lehet. Adok érte könnyes perceket, éveket, egy életet. Olyan szép ez az álomvilág, olykor ébredni oly keserű, hogyha foszlik az álom a vágy, vár maradjon enyém. Így nem szeret téged senki már, így van már, ez nem szokás. Elmondom egy csendes vallomás, a szívemhez ér talán. Olyan szép ez az álomvilág, olykor ébredni oly keserű, hogyha foszlik az álom a vágy, vár maradjon enyém. Így nem szeret téged senki már, így van már, ez nem szokás. Elmondom egy csendes vallomás, a szívemhez ér talán. Szép ez az álomvilág, olykor ébredni oly keserű, hogyha foszlik az álom a vágy, vár maradjon enyém. Így nem szeret téged senki már, így van már, ez nem szokás. Elmondom egy csendes vallomás, a szívemhez ér talán. Elmondom egy csendes vallomás, szívemhez ér talán. Mondom egy csendes vallomás, nem szereti senki már. Köszönjük szépen!